Sziasztok! Én ismét Yourself vagyok, és ez pedig a Valhalla végigjátszás folytatása. Kicsit kimaradtak napok, tehát ez előfordul sajnos, mert nekem is akad néha sok-sok dolgom, vagy kevés-kevés dolgom, mikor, hogy. De valahogy a Valhalla most megint nehezen akar elindulni, pedig most direkt előbb elindítottam. Előbb kim voltam, és nálunk esik az eső, bár gondolom ez országos most, úgyhogy lehet, hogy nálatok is. Epiken érdemes megnézni az ingyenes gémet egyébként, aki szereti az ilyesmit, úgy nézem, hogy valamiféle horror game az, ami talán nem is tűnik olyan rossznak, bár grafikára nem egy nagy szám, viszont hangulatra, így amit így belenéztem, az alapján nagyon is jónak tűnik, aki szereti az ilyesmit persze. Én annyira nem vagyok horror fan, úgyhogy nekem nem annyira az ízlésvilágom, de ettől függetlenül azért vannak horrorjátékok, amikkel én is el tudok játszadozni. Most jó, hát amit mondjuk streamben meg tudtok, vagyis hát VOD-ba vissza tudtok nézni, az ugye a The Stranding, az fönt van a csatornámon, elejétől a végig játszottam, az is egy horror játék végül is a maga módján, bár ugye ez egy kicsit alternatív, nagyon tetszett a játékmenet kidolgozása, szerintem maga módján zseniális volt egyébként a The Stranding. Nem tudom a folytatás milyen lesz, de hát most már lassan ideje lenne azt is, hogy piacra dobják. Nem tudom, hogy mi van, nagyon kis trailert láttam belőle. Mert Kojima ugye nem szokott nagyon szarjátékokat csinálni, úgyhogy reméljük, hogy ez is az lesz, mármint hogy ez is jó lesz. Az első sem volt rossz. Sokan leszólták meg, hogy sét a szimulátor, de az a helyzet, hogy mondjam, sokaknak csak az a játék, ahol ölni kell egymást halomra például. És itt viszont nem erről volt szó, tehát itt azt kell felfogni a The Stranding esetén, hogy itt az egyik ellenfeled maga a természet. Tehát itt kihívás jelent eljutni A pontból B pontba, mert olyan vagy, mint egy ember benne, de az se realisztikus, mert azért így is elég jól tudod szemmászkálni, de a valóságban egy ilyen kidolgozatlan valóságban egy ilyen elvadult terepen, nehéz csomagokat szállítva, nagyon nehéz végigmenni. Próbáljátok meg egyszer, hogy akár csak elmentek a Pilisben, és ott a erdőben, a sziklás terepen sétáltok úgy, hogy a hátotokon van ilyen 50 kilós szokmok. Tehát ti is esnétek, kelnétek, és nyilván erre kellett figyelni itt a játékban egyrészt, másrészt az időjárásra. Ugyebár meg kellett gondolni, hogy hova mivel megyünk, mert hát ugye van egy energiaszintje az eszközöknek, amit használunk, ugye, és azt töltődnie kellett, vagy tölteni kellett időnként. A motorokat, az autókat, ilyesmit, nem mindenhova tudtunk elmenni, ráadásul ezekkel sem, hiszen nem voltak utak. Bár nyilván lehetett építeni, én például végigépítettem az összes utat, de aki látta a gémet, az tudja. Mi látta a vodot. És igazából itt az a kihívás, hogy eljuss A pontból B pontba. Hogyan szervezd meg a szállításodat, hogyan ragd össze a dolgaidat úgy, hogy az jó legyen. Mert nem tudsz egyszerre mindent magaddal vinni, tehát ésszel kellett elvállalni is a feladatokat, meg ésszel kellett pakolni is. Na de mindegy. Szóval nekem azt tetszett benne, hogy gondolkodni kellett. Itt maga a kihívás az volt, hogy eljuss A pontból B pontba épségben. És ez már önmagában egy tök jó kihívás szerintem.
Míg ezzel szemben itt nem kihívás eljutni A pontból B pontba. What a perfect figure you have. Poised, powerful, perfect. Jézusom. Me! Yes. I cannot help but wonder, is your flighting as striking as you? How do you mean? I draw smiles from the women and winks from the men. I'm a poetry lover who's skilled with his pen. If you fancy a round, then approach and come speak. If you're lustful for verse, then I've got what you seek. I'll flight with you. Jó csinálj. Perfect. Would you like to make it interesting? With a wager, I mean. My wager. Thank you. Are we ready? Let's begin. What know you of the power of fleets to seduce? Are you even aware that they have such a use? See, your weapon lies not in your belt, but your head. With words I'll ensnare you and put you to bed. Yes! I could feel when you entered, the room became warm. Though I doubted your flighting, I quite liked your form. On your every word, I can say that I'm hung. I'm as good with my lips as I am with my tongue. Yes, more! I could fleet more sweet nothings inside of your ear. Though I warn you, they're some of the lewdest you'll hear. But instead of just telling, I'll happily show. While I doubt you can take me, I'll give you a go. That was delicious. It's rare that I meet one who can keep pace with me. So, what do you say? Shall we find somewhere and exchange a little more than words? Hát figyeljetek! Absolutely. Good. If you enjoyed my flighting, you'll be thrilled by what else a skilled mouth can do. Hát egyszer-kétszer belefér, nem? Ha már szimuláció, a 4-es karizma. De ezt már nehéz lesz üvelelni. Jó, viking. Nézzük meg. Te vagy az. Hát nem a legvonzóbb. Jó, az enyém meg egy kicsit gebe, tudom, de hát most mit csináljam? Revelio? Ja, bocsánat. Eivor. A minha... To see you both together again like this. It recalls days long past. Makes me feel young again. Hold on to that feeling and take it with you to the Hall of the Slain. You have become a great warrior, Eivor. A warrior and a leader. Worth song and verse. I had many good teachers, Hemminger Jarl. You, chief among them. I beg of you now, do not let my lessons die. Pass them on. The seer is on her way, Father. She has remedies for you. Cures and charms. I held you here, really. In one proud
proud hand when you were fresh from your mother's womb. I've watched you grow. A dirty-haired boy, swinging sticks and running through the mud, dreaming of glory. I am proud of what you have become, son. And I am proud of what you will become. No matter. Father. Willy. Ajaj. We must prepare for the funeral. I'll send for my clan. You call on the nobles of the Shire. Hát ez várható volt sajnos. The nobles have begun to arrive. Tryggve needs our help to see this through. We will be at the funeral pyre, overlooking the village. Ja, itt a nyersanyagot azt össze kéne szedni. Most jó a magasság, akkor lehet, hogy itt van egy bejár, de nincs. Na pedig azt hittem. Most már lejjebb van. Na jó, de akkor hogy jutok oda be? Ja. Már tudom. Még 4 titánium. Az a baj, abból sokat kéne gyűjtenem. Na, hol az a mágia? Itt arra. Arra felé. Valahol arra. Nem tudom amúgy Tryggve mennyire megbízható. Odin pihenő. Nem tudom hol a mágia. Kicsit túlmentünk. Akkor arra van, ott lesz. Ja, ott van, nem? Nem az az? Nem biztos.
Ez lesz az. A worthy pyre for Hemminger Jarl. His journey to the halls will be heralded by roaring flames. Eivor. Drengur. Sunniva, thank you for coming. Ah, the sight of old friends lets my heart rest easy. We came as soon as we heard, bearing gifts for Hemminger Jarl. The celebration will last many days. How soon shall we begin? The pyre's construction is underway, and all of our guests are lodged and welcomed. We could begin shortly. Good. You handled this well, Tryggvi. I pledged my life's oath to Hemminger Jarl. There is nothing I would not do for him. The Althing must be held when the week is out and the funeral is done. The nobles of this shire will name Vili the Jarl of our clan. This assumes they will be sober after a week of drinking and weeping. It will be a grand funeral. Father will have a clear view of his lands from here. The flames will burn bright and tall for all the Shire to see. You've done well, Tryggvi. This was his favorite spot in the Shire. I suppose we should get started. Our guests need looking after. I will look for you later, to save you from them, once the mead has really soaked in. You are a true gift, Eivor. Thank you. Tryggvi is Hemthorpe's rock. With him around, the city can keep its peace. He's a good man. I must be away for a short time, Eivor. I want to retrieve something for my father. A gift. When did you have time to make a funeral gift? It was something I had hoped to give him in life. You must see it to believe it. I brought a gift from the Raven clan. I stored it at the watchtower on the far side of Hemthorpe. Very kind, thank you. I should like to see it. I should look over the gift first. It must be worthy of Hemminger Jarl. There's a heaviness to your look, Eivor. What troubles you? Hemminger desired my counsel before he died. Wanted my opinion on the future of this clan's leadership. That would be Vili, would it not? If tradition held, yes. Tryggvi has tasked me to help the Volva with the sacrifices. Could we speak with her to ease your thoughts? It is a good idea, but let me go alone. Set scouts around the village. The people here must mourn in safety. Még 2 pont. Na, mi van itt? Jó, hát menjünk a látnokhoz először. Több küldetés elfogadva. Most nem tudom, hogy egyik kiüti a másikat, arra majd figyelnem kell. Lehet, hogy nem ártana mondjuk szinkronizálni sem. Mondjuk elég magasan van az a szinkron éjszakra. Nem elérhető, jó. És így. Így elérhető, elvileg. Na most hova megyünk?
Jó, hát az útkövetés nem működik most itt. Tanástalan szegény hátosunk. Revelio. Na még egyszer. Revelio. Farkas olyan el tudom intézni? Killer. Nem. Az is gondolkoztam, hogy majd az Elden Ringet is beszerzem magamnak. Bár én nem vagyok olyan nagy Souls-like-os, de utóbbi időben azért előfordult, hogy játszottam Souls-like játékkal. Bezony. Nem tudom, ti tudtok-e olyat, ami Souls-like és mostanában... Hát nem azt mondom, hogy mostanában játszottam vele, mert azt ti honnan tudnátok feltétlenül, hogy én melyik Souls-like játékkal játszottam. De a lényeg, hogy van olyan. Amivel nem is régen játszottam. Tudom, egy kicsit furcsán hangzik talán, vagy nem biztos, hogy mindegyik őtök tudja ezt, de a Hogwarts Legacy egyébként egy Souls-like játék. Revelio. Ott lent a víz alatt. Na. Mi volt? Azt mondtam, merülj le. Na. Aha. Nem szeretem, ha nem emelik ki a dinamikát. Meg nincs messze már. Itt van valami. Mi a... Piro inizio! Mérgező porcsapda. Hát ez nem az a képesség, amire nagyon szükségem van, de jó, mindegy. Hol van?
lopakodunk, itt mi a tökömnek lopakodjunk. Sincs amúgy, hogy mit csinálok most, vagy miért, mi van itt lenne, ami miatt ide bejöttem, de... Odin bánya rejtek, hely. Nincs véletlenül után. Láda zárva. Jó, hát ez itt van, de az meg ott. Ott a kulcs. Ah. Jó. Ez is valami. De még amarra van a cucc, és itt a víz alatt sem lehet. Nem, hát ez csak egy kis pocsolya. Jó. Na. A magasság jó, csak... Jaj. Csak itt a sziklamászással is vannak bajok néha. Ugye ez van, hogyha egy játékban azt csinálják meg, hogy bárhol fel lehet mászni a sziklára. Próbálok figyelni a chatre, de legutóbb is sikerült egy kicsit a figyelmemnek elhoznia. Hát ezekben sikerült, ahogy nézem. Ja, itt mentem be. Hát ezek hosszabbak lesznek így összességében minden, mint amit eredetileg. Ja nem, itt mentem be, de most ez lényegtelen. Na, az a lényeg, hogy már itt vagyok közel. Meg kell szereznem, mert titán nélkül nem tudok fejleszteni az utcaim. Itt van alattam. Na. Ide hogy jutok be? Revelio. Köszi. Revelio. Ott van lent. Aha. Jó, mélyen. Oda hogy jutok be? Aha, erre vörösödik. Erre meg enyhül a vörösödés. Csak itt a szikláknál lehet valahol. Vagy jó helyen voltam, csak elkerült-e volna a figyelmemet egy oldaljárat? Vagy hogyan van ez?
farkasom itt van, igen. Várjunk csak, itt egy másik lejárat van, vagy... Ja nem. Ez csak nyersanyag. Nem itt jöttem ki elvileg. Odin bánya rejtek hely. Itt voltam. Ja, itt voltam, ez az a hely. Igen. Itt volt a láda, és innen nem tudok tovább menni. Jó. Ja, de ott még enemi is van, akkor eddig valamit nem csináltam. Vagy nem jól? Ezek hogy maradtak itt? Ott van. Ja, de itt pedig jártam. Most már csak arra kell rájönni, hogy oda hogy jutok fel. Várjunk, ott van valami piros. Sokra nem mentem. Vagy... Aha. Még 2 pont. Defendélnek, ja nem. Na, most már tudok fejleszteni. Ezt még mindig nem. Ehhez 27 kéne. Ehhez 9 így az első szinten, de utána megint nem tudom fejleszteni. Fúha. Ennyi titán az világon nincsen, amennyi kéne. Jó, hát egy kicsit most húztam az időt, de hát most nagy ügy. Nyersanyag ér bármit. Hát ez nagyon hegyes vidék neked, úgyhogy gyalog megyünk valószínű. Tüzes farkas. Évol maga is tüzes.
Lehet, hogy jön csomagom is, úgyhogy lehet, hogy majd megszakítanak minket. Meg hát ki tudja. Hát igen. De ez megint ilyen elég északias hely. De azért az a helyzet, hogy Anglia északi részén sincs egyfolytában hó egyébként, szóval... Nem tudom, hogy milyen időszakban vagyunk. Hogy a dátum nincs a... Vagy nem mutatja a dátumot legalábbis. A játék. De ez a tél. Az lenne jó, lehetne titánt is szerezni valahonnan. Vagy legalább az égből zuhanna le valamennyi. De mostanában nem nagyon volt titán hullás. Titán láttatok ilyet? Bocsánat. Kiacshatatlan volt. Na, szinkron lett tudva. Ti látjátok, hova lehet leugrani? Ez nem egy kupac levél volt. Most szeretem, mikor így mellé ugrik fél méterrel a levélnek. Na, itt vagyok fönn, igen. Most jó. Egy fél méterre látom odébb maximum, vagy 10 centivel, de nem baj. Istenem. Na jó van, nézzük már a képességosztásos dolgot is. Jó, legyen kimaxolva minden. Ó, és itt még van hollóutas is, hoppá. Jó, hát ezt nem is vettem észre, hogy van egy hollóutas. 8. utas a hollók, vagy nyom. Úgy nem volt rossz az indiános rész se, bár én azt hittem egy kicsit hosszabb lesz, főleg, hogy a gömb meg lett. Én azt hittem, azzal a gömbbel lehet valamit csinálni is. Hogy az a istennő majd beszél ott hozzánk, vagy csinálhatunk vele valamit. De hát nem. Sőt, őszintén szólva, az indián cuccok, tényleg azt nem kaptam meg a dizájnját. Ja, azt itt úgyse tudom megnézni, csak a Kovácsnál. Na most hova kell menni? Ja, ott van előttem valahol a javasasszony. Revelio!
Úgy, aki nem játszott a Hogwarts Legacy-val, tudom ajánlani, mert amúgy egy élvezetes játék a maga módján. Annyi a fele, hogy amúgy kicsit Souls-like, tényleg, nem én találtam ki, tehát ezt máshol is mondták róla, hogy Souls-like. Hogy pontosan miért azt nehéz lenne megfogalmazni. Én se tudtam, mert akkor találkoztam ezzel a fogalmat, amikor kijátszottam. Én azt hittem, sose játszottam Souls-like játékkal. Hát most nem sokat segít a scan. Biztos itt van a hegy oldalban. Vagy ott lent. Ott van bent, aha. Jó. Na igen, ez várható volt, hogy ez Hemming Yard gone? Can Willie hold the reins? Will he guide us true? Na, ezek a javasasszonyok. You are the wolf-kissed one, the raven of battle whose fame grows with each waxing of the moon. I struggle with the choice Hemminger left for me. I would have your counsel on the matter. A slaughter must be made. Many sheep at the bottom of the sleeping Jotun, before the pyre is lit. Follow. Come, creatures. You are to serve the gods and bid them welcome our beloved Heminguriak with ale and open arms. Nem minden világos, hogy mi van, meg a föld alatt repülő madarak is elég Do you furák have the tudnak gift of lenni. foresight, seer? Can you augur what is to come? I see what need be seen, when it need be. A great gift. A great burden. Does Hemminger Jarl consult you often? Did he unburden his woes? We spoke often, yet too often he left with more burdens than he brought. He worried about the future of his clan. About who would be Jarl. Speak less, lest our words draw foul spirits to dog us. As you wish. Volva, Your heart is restless, your mind clouded. You seek more than a guarantee of good omens. I seek the gods' wisdom. You wish to know who would best serve this clan as Jarl. I do. Between Vili and Tryggvi, there's no clear choice. We stand in the shadow of the giant, the great keeper of secrets. Here, you'll find a drink of the resounding sea. Ascend the sleeping Jotun, consume the waters, and meditate at its peak. Do not seek answers to your questions. They will find you. Alvójotún. Na, hol kell pontosan? Meditáljak a csúcson.
Hol a csúcson? Másszak föl. Ezek a látlogok hajlamosak nagyon nem egyértelműen beszélni. Na mindegy, a lényeg, hogy majd csináljuk a területmaxolást is. Ó, nyersanyag. És grafikai bug is van, tök jó. This is the summit. To seek an answer, I should clear my mind and still my heart. Működik a dolog. Oh. Hemminger Jarl, is it truly you? Of spirit, not of flesh. Why have you not reached Odin's Hall? I will in time. As the flames of my pyre burn, I will ride the path of wood smoke to the All-Father's Hall of Champions. I am grateful to see you once more, Jarl. I struggle with the task you set before me. To choose your heir is not an easy thing. One man is beloved, but does not want the task. The other man is fit for the task, but is not favored. I could not give you any more counsel in life, Eivor. So too in death am I rendered silent. Forget wise counsel and rational arguments. What does your heart tell you? My heart is stopped. It says nothing. This should not be my decision, Hemminger. The choice was always yours to make. You were their chief. As Sigurd is your chief. But that does not quench your appetite for glory as you covet his place upon the high seat of your clan. I do not seek to replace Sigurd. Fate weaved our futures long ago. We're only following its pattern. Yet you see it coming. You welcome it. Shall I renounce my fate then? Abandon the path to glory I walk? No. I want you to die in defense of it. En gyors, azt rohadt. This is not how I remember you. Too soon, Hemminger Jarl. Shire's fate is uncertain. I trusted you to make the right decision. I still do.
edge is blunted. Indecision. Too late. Megvan. You pushed me, Hemminger. I never intended this. Have no regrets, save for you have given me the great battle death I sought in life. You old fox. Was that the point of riling me up? The old father. He comes to welcome me to his hall. And I must follow. The choice you make will be the right one. Mhm. Azt hittem, hogy ez a küldi picit folytatódni fog, de nem. Ja. Hogy van ez? Ja, itt van a széle, igen, ott volt a madár. És most elsőre jó, oké. Durva lett volna, ha most is meghalkom úgy. Ügy. Nem, hogy semmi nem működik normálisan ezen a részen. Na, most elindult. Nem működik a farkas GPS. Itt a csaj. Beszélek azért vele. You have seen what was needed? I have. More than enough. Hát, ha te mondod, de én ettől még nagyon nem lettem közelebb a megoldáshoz, Évol. Ja, akkor irányítom én. Nem, most... A röhely. Hogy meglepődnek a farkasomtól mindig, minek a létre, ha van szikla is. Évor, az simán fölmászik. And here, from the Raven clan. An impressive shield. It is good, but it needs a touch of grandeur, something personal for your father. A sigil, I think. A mark to adorn the front. We need an artisan. Is there one in the village? I know a man. A master craftsman in exile. He lives in a cave northeast of Hemsop. I would take you there myself, but I have Isbjorn to retrieve. Isbjorn, your father's spear. Did he not wield it at Ulkethorpe? She lost it some winters back on a bear hunt. He hit the beast hard, but the spear stuck and the bear fled into the forest. And after all these winters, you hope to find it again and present it to the pyre. The odds are narrow, to say the least. Fret not, friend. I have a nose for these things. Seek out the exile. He'll see to your shield. Száműzöttet. Jól hangzik.
Nyerünk. Ja, biztos az a mesterember egy kicsikét nem ügyes. Volt egy kis dirdur. Bum bele főnökökbe, aztán számon űzték. Előtt eszembe a Lego Star Wars Skywalker saga, az egyik zseniálisan jó game lett. És nyílt világ, úgyhogy... Úgyhogy érdemes tolni, rengeteg lehetőség van benne, ki szereti a világot. Egyébként nekem nagyon tetszett az is. Amúgy az Assassin's Creed bizonyos részeiben is van amúgy Souls-like jelleg, szóval... ja. Tudom ajánlani. Most nyilván nem egy Elden Ring, de... vannak dolgok, amik hasonlóan működnek benne egyébként. A Souls-like játékokban. Hú, ez nagyon jó. Titán. The exile must value his solitude living in a hole such as this. Souls-like játékok kemények. Assassin's Creed egy része is kemény. De jó, próbálok a szélén menni, és leugrik, akkor is nem nyomok amúgy semmit. Tehát de úgy kéne, hogy elvileg akkor hajt végre a manővert, ha a space-t nyomom. You're a difficult man to find. Hemminger Jarl is dead. I was told you're a master craftsman. I seek an etching on the shield to celebrate the life and death of Hemminger Jarl. The stones. Hemminger Jarl possessed a steady hand and steady heart. Do you possess the same? Ja, hogy köveket kell pakolni. Egy kicsit elrébb. Bár az a kő az eleve ferde, szóval... nem is tettem rá mindet. Your heart is not yet steady. How could it be at such a time? Hemminger Jarl's heart never wavered. In life it did not, but in death it lies still as a stone. You've not yet answered me. Will you help me with my etching? How will you remember him? By his wisdom, always an inspiration. The web of Wirth, then. 9 lines that write our fates. Past, present, and future entwined. Is this what you desire? Hemminger bölcs volt. I still need to consider. Várjunk csak. Gondoljuk csak át.
Elszántság. Inkább By his elszánt. determination to keep his clan safe and his people celebrated. The mark of Visir. Sights never lost. Is this your decision? Yes, Jó I lesz. choose this one. I will begin. How did you come to be here? Fate. I was given a death sentence. Unfairly, I felt. But a man was killed. Hemminger Jarl desired for me to live. The villagers did not. My sight and exile. That was our compromise. Thank you for this. His son will take his place. That is for Vili to decide. Vili has no say. Fate has already decided. Hemminger would be pleased with our gift. I wonder Sors if Vili has már found his spear. döntött. Ja, ott a kijárat, aha. Itt nincs más. Nincs. Csak ebben az a röhely, hogyha van egy kijárat, ahol egyszerűbb kimenni, akkor ott bejönni is egyszerűbb lett volna. Ez nagyon fénylik. Ja, hát így nem, persze. Ja. Szóval. Ez a Valhalla még mindig zseniális game egyébként. Nyilván van, ami jobb. De én akkor is szeretem. Tehát, hogy mondjam, az a baj, hogy sokan szerintem csak hasonlítgatják a játékokat egymáshoz. Ez jobb, az jobb, amaz jobb. Ez miért rossz, az rossz, amaz rossz. Nem, ilyen nincs, illetve hát nyilván van, de hogy mondjam, minden játékban meg kell találni azt, amit nyújtani tud. Tehát, hogy mondjam nektek, erre a legjobb példa talán hát legjobb példa nincs, de mondjuk vegyük az ételeket, vagy az italokat. Mondjuk ott a sör. Kellemesen frissít. Kellemesen szénsavas. De például van, aki nem szereti a szénsavas italokat, akkor már neki a sör szar. Arról nem is beszél, hogy a sör keserű. Most a keserű, tehát akinek ez baj, annak az sör az szar. Akkor ugyanígy a pálinka, az egy nagyon erős ital, amit sokan szeretnek mégis. De íze vacak. Nagyon sokan ezért azt fogják mondani, hogy szar. Mármint úgy értve, hogy nyilván a jó pálinka nem rossz ízű. De ugye az ereje miatt nem annyira élvezi valaki, hogy megigya. Értitek a lényeget? Ugyanígy az ételeknél is. Van, aki az erőset szereti, van, akinek az szar. És ugye ezt kell felfogni egy játéknál, és minden játékban megvannak a megfelelő összetevők, hogy úgy mondjam, a megfelelő fűszerek. Festive. Too festive, and too soon. Fires, fights, and every man soaked in mead. Ugh, this has gone too far. És mostanában a probléma az, szerintem, az egyik legnagyobb problémája a játékiparnak jelenleg az, hogy az egyik fűszert azt mindenáron ki akarja hangsúlyozni. És ez pedig nem más, mint a grafika. És ezt várják el sokszor a játékosok is. De ez olyan, mintha... Hogy mondjam nektek? Olyan, mint a só. Hogy só nélkül nem jó egy étel.
Tehát kell a grafika. De a túl sok show, a túl jó grafika azt eredményezi, hogy szar lesz az étel. Miért? Azért, mert akkor több ételt kell csinálni ahhoz, hogy az a show mennyiség az elég, vagy az megfelelő legyen az ételbe. Tehát, hogyha jobb grafikát csinálnak, az több munka, viszont a több munkát akkor el kell venni máshonnan. És ezt most azt mondom, hogy ezt meg kell érteni, és a grafika csak egy tényező. Minden játéknál rengeteg ilyen tényező van, amit figyelembe kell venni. Na mindegy. Menjünk tovább. De szóval pont ezért, mikor valaki megkérdezi, hogy mi a kedvenc játékod, vagy mi a... Nem tudom, én általában élvezem a játékokat, és ez azért van, mert megtalálom bennük azt, amiért jók. Mindegyikben megvan, ami jó, és mindegyikben megvan, ami rossz. Ezt ki lehet hangsúlyozni, el lehet mondani. De az egy nagyon rossz hozzáállás, mikor valaki egyfolytában csak a rosszat emeli ki egy játékból. Például ugyanígy járta a Cyberpunk. De ott oké, megértem, rengeteg bug volt még benne, rengeteg minden nem azt kapták a játékosok, amit ígért nekik a fejlesztő cég, ezt meg lehet érteni, de ettől függetlenül én nem vártam el semmit tőle, én csak megvettem, mert tetszett a koncepció. És elkezdtem játszani vele, és tetszett azért, mert egy jó játék. Tehát attól, hogy nem azt adták, amit ígértek, attól még egy jó játék lett. És nem csak a Cyberpunk volt így, de rengeteg hasonló van. Az egyik nagy problémám nekem ezzel például ott az Andromeda. Mass Effect Andromeda. Mindnek a végigjátszását megtaláljátok szintén a Vodonban. Hogy grafikára is szép, játékmenetre is tökéletesen jó. Egyre a craft rendszere az, ami nem valami jó. A többi része az mind nagyon élvezetes, és nagyon jól ki van találva, és a sztori is szerintem zseniális lett. Jó, vannak benne nagyon sok, nagyon unalmas mellékküldetés, de egy nagy nyílt világú játéknál ez elkerülhetetlen. Ha megnézzük, itt van Assassin's Creed Valhalla, ebben is rengeteg van. Ahogy például biztos vagyok benne, hogy még a Baldur's Gate 3-ban is van unalmas küldetés. Vagy legalábbis olyan küldetés, ami valaki számára unalmas. De én például élveztem az Assassin's Creed-ben is, meg a Andromedában is, azt, hogy az NPC-knek megvan a maga kis élete, és megvan a maga kis mellékszála. Nem volt tökéletes, rengeteg hibája volt, de nagyon élvezetes játék volt. És azért lett lehúzva az egész, mert a mimika rossz volt az elején. Utána kijavították, de hát most... Nézzük meg most megjelenő játékokat, melyikben nem is törődnek a mimikával. Na. Azt rohadt. Ott van egy kis láda, ott meg van egy kulcs. Az mit nyithat? Come out, you dung-eating rat! What madness is this? You dare wash our beloved Hemingir with your filth! I asked you a question, friend. There's a Saxon within. One stupid enough to try sending Hemingir to heaven over Valhalla. Now he cowers behind a locked door! I only did right by his immortal soul! You will get what is right for you! Calm yourselves, all of you. I'll speak with him, unmask his true intentions. Get that stain out here now! Hogyan beszélek vele, ha be se tudok menni? Ja, hátulról kell... van nyilvessző, akkor be... Akkor így. Oh my God! The people are quite upset. Leave me be! I did nothing wrong! You should walk out of here on your own before you cannot walk at all. Yes, I'll walk. Don't hurt me, please. There's a key there. If you open the door, I will follow you out. Hol a kulcs?
the key! Get that stain out here now! You'll pay for your wrongs, desecrator! Enough. Let him speak to explain himself. I loved Heminger. I swear. I only want him to fly free in the kingdom of God. So you drench his body with your filth waters? Is it your Christian holy order? Of course. I anointed him in the name of the Lord. Heminger was never one to weep over a bit of rain. Neither should you. He insulted our noble dead! Heminger would laugh at the very idea. Tényleg ez csak víz. Ez a baj, mikor egy pogány elhiszi a keresztény baromságokat, már bocsánat, hogy ezt mondom, de a valóságban is van ilyen. Elhiszi a baromságot, és utána amiatt akar valakit mondjuk meglincselni. Hát... Take me on. I will show you feats of strength to rival Thor. Should you change your mind, I will be here. De ezt nem tudom, hogy most az enyémnek a legjobb cuccai vannak. Körülbelül ami létezik a játékban, akkor... Help! Fire! Save! What is this voda you speak of? A gift without price, fit for a jarl's lips. But hurry, it catches flame. Help! Fire! Save my vodite. Help! Fire! Save my vodite burns. Out! Damn you! Nem ezt akartam, de... It was too late for your voda, as you say. Ah, balls. I dragged it all the way from Roos. It is back to water ale for me, I suppose. If you drink enough, ale is a fine fix to any problem. Very Én true, rontottam el, de very true. mindegy. Join me if you desire. A bit of drink in the belly never hurt. Mi az a fehér? Ja, csak egy tetoválás lesz. Hát azt nem áll szándékomban összeszedni, mert elegem van a tetoválás üldözésből. Nem az, mert izgalmas is tud lenni, de... van benne kihívás. Az ember maxolni akarja a gémet, egyébként tök jó. Hát This is my work, but people have the silliest requests these days. Come back anytime, my friend. Ja, ők ezek a fekete piaci izék. Jó helyre jöttem? Ott van valaki. És mi lenne itt a feladat? Ja. Semmi, mert nem itt van. Hanem erre? Ott valami, mintha... Van egy olyan érzésem, hogy nem jó fele megyek. Miért délfele megyek, basszus? Most már észak fele van az egész. Kimentem a városból le. Vilja hafa
A bolt, hú, tényleg azt meg kell nézni. Mert a boltokban lehet kapni általában titánt. Come, don't be shy. Jó, nem leszek shy. Na, vagy hogy mondják, az Made with magyar the finest ingredients. Zavarban, nem? You couldn't have made a better choice. Hát veszek azért ilyet is, mert... Habár nem veszek. Helyette inkább arra I'm sure I can find a use for this. Never been used. Brand new. This comes from a faraway land. Nem feltétlenül van bajom Eivor hajával, de azért... Have you looked at everything I have for sale? I must be on my way now. Goodbye. Na, ez az. Na, nézzük azt a térképet. Arra felé. Erre valamerre. Ott lent mutat valamit, meg arra fönt is villan. Stay back, flee, warriors! Loki's whole day's waste here. You mean Hemminger's famous fighting roosters? Dragons with mighty claws! Save me from their wrath! Thank you, mighty Thor. You've saved my life. When you sober up, steer clear of roosters. Some order seems to have been restored. Now to treat them. Awesome. Upsi. A kakasok sebezhetetlenek. Some order seems to have been restored. Now to treat them. I have calmed the guests as much as they can be in their grief. They mourn. It is to be expected. Még mindig nem tudom, kit kéne választani. How do you feel, old friend? I mourn more deeply than most, I think. Hemminger would be proud of what you have accomplished here. All you have done for him. I hope so. This ache will pass, Tryggvi. With time. Yes, it will. The Jarl is tomorrow, and a Jarl must be chosen. I should speak with Sunniva about this. Beszéljek Sunnivával, miért? Ó, hát meg lesz, nem is az, csak... Hát ugye a pajzs megvan, a cucc meg... Hát nem tudom, hogy amúgy Williónak sikerült-e a dolog. Nem tudom, hogy Willit kéne annak megválasztani, vagy Tryggvét. Did you consult the Volva? And were your questions answered? Some questions were answered. Others I must answer myself. Do you think there is a place for Willi in our settlement? He expressed a desire to live and work with us. Will he not be Jarl of this shire before the day's end? That remains to be seen. Some are more eager to see Tryggvi in the high seat. Eivor, Tryggvi has no intention to lead. He feels duty-bound to follow his master into death. Absolutely not. My father would never allow such foolishness. How else can I honor my Jarl, old as I am? This is no country for me. The future is yours, Willi. The flames of this pyre will burn for my father. You must live. I forbid you to follow him into death.
I will not let you sacrifice yourself. Do you forbid me as a friend, Vili? Or as our new Jarl? As a man who would see you come to your senses. Vili, Tryggvi. Each man wears one of Hemminger's boots, with both men unwilling to seize the other. Does the world need such useless, dithering men? Why not stake a claim yourself? Take this Shire for your own. It is not my place. Your place is anywhere you lay your head, any hill you summit, any silver you take for your own. Do not limit yourself to niceties. Nottinghamshire deserves a leader to admire. A man the people can trust. Most love Vili, and he loves them. But he lacks the will to be leader. He could learn, but does he wish to? And Tryggvi, sturdy and wise, and loyal to the legacy Hemminger Jarl left behind. Almost to a fault. But he is old, and his thrill for living has fled him. Hardly inspiring. You cannot! I will not allow it! I am not asking for your permission. Only your forgiveness. Gods, Eivor, put a stop to this fool's death wish. This is no small decision, Tryggvi. And not without great cost. The Shire will be diminished without you. But I have nobody left. My life's purpose lies dead upon that pyre. That is not so. When people look to my father for guidance, who did they see him turn to for counsel? Hemminger Jarl was my rock. Yes, I gave him counsel, but he made the hard choices. If Hemminger were here, would he not urge you to wield this wisdom for the betterment of all? And was your vow to serve Hemminger Jarl unto death, or to serve his legacy in life? I will stay. You have wisdom, Eivor. More than I could have guessed. Hát szerintem még nem a jarlos döntés volt egyébként. Vagy igen, mert akkor elég hülyén volt megfogalmazva. Eivor! Sunniva! Picts were spotted moments ago, lurking in the thicket. Vili gave chase. Arstick! You should have roused me first. Show me where he went. Let us wake the others. The dark is lousing with Picts. I can take them on myself. Tell me where. They're not far. I'll show you. His rage has consumed him, Eivor. All this anger, this sadness, it has truly taken form. Arstick was never one to temper his emotions. This was bound to happen. I should have been more vigilant. Do not blame yourself, Drengur. He always had me to watch his back, as children. And again now, if this rampage is what he needs to rid himself of the sick that binds him, I will at least make sure he does not hurt himself. Thank Odin he has the mighty Wolf-Kissed as his shadow. There are things we do for family, Sunniva. No questions asked. For you, I would have done the same. For any of Raven clan. We know, Drengur. That is why we are sworn to you. Here, Eivor. This was where Vili saw the scout killed and then charged after the enemy ahead. I will head back to Hemthorpe and make sure our Ravens stand vigilant. Return to our safety. I should be cautious around here. Hát ugye itt már végiggyilkoltam mindenkit, úgyhogy tök jó. Hogy újra végig kell. Legalább már nem kell bemennem a rejtek helyre.
Eivor, I need your aid right now. These days of mourning. Stop, Villy. They're gone. It's done. Bah! I've seen roosters fight with more spirit. Oddly enough, so have I. That sound. Is it thunder? Footsteps. We need to fall back. Follow me. Quickly! Fókszal neked is. Torsle! Torsle! Gertigen chin. Menekülés a bányából, Willy. Hova mész, Willy? Milyen menekülés a bányából? Csaptam kettőt, azt mindenki meghalt. Kurva, mi menekülés volt már, bocsánat. Ide teleportált pár enemit, húha! Ez hatalmas nagy volt. Thrilling, was it not? Just like when we were children, getting into trouble and getting away. Save your honey words for when we get out of here alive, Arstick. Nem azt mondja, hogy csekkfej egyébként, szóval ilyen szempontból egy kicsit fura a dolog, de... Hát ha már van bág, miért nem azt mondjuk ki, nem? Menekülés a bányából, Willy. Fura egy küldetés leírás. Ah, my sword's thunderhammer. That quickened the blood. Wild and reckless, like our first battles together. Remember the island north of Stavanger? I do. Kjotve the Cruel trained his berserkers there. Great lumbering fools, foaming at the mouth. We taunted them from the treetops. And the drunk one, remember? Naked as the morning. Froze his cock off trying to find us. Then fell to humping a snowdrift. Were you glad to hear from me? I did wonder what trouble you had been up to. But I smiled at hearing your name, and I wondered if you had taken after your father. If you were now leading your clan. Well, you have your answer. I'd sooner take after a troll and leave this clan in your hands. That I will not do.
When my father was named Jarl, he had no one to help him, and still he triumphed. But I am not my father. I simply want to roam. Do you think Sleipnir would be content bound to a stable, no matter how glorious it may be? Hey, what is that for? You have friends, Vili. What about Tryggvi? And me? And your clan? Of course. I know that. You can't roam forever. Keep that in mind. You are surrounded by those who love you. And that will not change. Unless you push it all away. You speak a truth. I understand. Troll-faced arstick. A chicken draugr. Is such a thing possible? For that does not seem possible. Voda too. A water infused with fire. I do not lie. Your father's death aside, Billy. This has been... good. Fun even. Do you ever wonder what might have happened if we had not been separated by the North Sea so early in our lives? What adventures we would have had. The raids, the battles, the glory. I even think about what we... Egy pillanatot kérek. Nos, itt is vagyok, futár. Mindjárt érkezik a csomaggal. I have, fondly. And often enough that it sometimes seemed you never left. Maybe you never did. I want you, Eivor. Your warmth. Your touch. Jó, csináljátok. I cannot say how I will feel tomorrow. Úgyhogy mindjárt ki kell majd mennem átvenni a csomagot. Ez ilyen sajnos. Úgyhogy szerintem... You know that this was momentary heat. Just a flickering flame. Yes. We let our passions set sail. Just this once. Jó, ablakot nézegetem. I should get back. Rest. The funeral will still be there when you wake up fully. Billy, gone already. To prepare for the funeral, I imagine. Jó, akkor viszont most hagyjuk itt abba, már csak a futár miatt is. Éppen ezért gyorsan is köszönök tőletek, és köszönöm a figyelmeteket. Valószínűleg holnap is lesz stream, legalábbis én úgy tervezem. Úgyhogy gyertek nyugodtan. Úgyhogy további kellemes napot mindenkinek. Sziasztok!